Sziasztok! A mai kávészünet tárgya a vírus nem költöző madár. Illetve nem is kávészünet, hanem teja, mert már itt eléggé hideg van, úgyhogy a kávéról átváltottam tejára, megengeditek. Mit is jelent pontosan ez a cím, mit is akarok ezzel mondani? Réti Nagy Róbert vagyok, az Egészség Logikájának következő epizódját látjátok. Miért adtam ezt a címet ennek a videónak? Mert valóban így van, ahogy a címben is utalok rá, hogy a vírus az nem egy költöző madár, és itt szeretnék egy anomáliát tisztázni. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy a vírusok jönnek-mennek, jön az influenza vírus, jön az influenza szezon. Nem. A vírusok nem jönnek-mennek oda-vissza, mint a költöző madár, ők csak jönnek, menni nem megy. Itt marad, minden attól függ, hogy a te immunrendszered, a te egészségi állapotod milyen szinten van és milyen állapotban van. Tehát nem a vírus idejötte vagy elmenetele fogja meghatározni a te betegségedet, hanem az influenza szezonnak tehát a mértékét a te immunrendszered fogja meghatározni. Ha immunrendszered alacsony szinten van, akkor igen, akkor influenzás leszel, és akkor mondhatjuk, hogy ha általánosan az embereknek alacsony tehát az immunrendszere, akkor jön az influenza szezon. Először is naptárban menjünk vissza egészen mondjuk áprilisig, jó? Egy bizonyos év áprilisa. Mi történik áprilisban? Áprilisban az történik, hogy vége van az influenza szezonnak, és az emberek elkezdenek kimenni ugye a szabad levegőre. Kimennek a napra, élvezik a tavaszt, beszívják a finom illatokat, és egyszerűen csak jól érzik magukat a természetben. Örülnek a tavasznak, és indul tovább az élet a napsütéssel, a virágokkal, a napsütéssel együtt pedig a D-vitaminnal. Jön a nyári szezon, nyáron pedig még jobban élvezzük az életet, felemelkedik a rezgésünk, elmegyünk nyaralni, elmegyünk horgászni, bulikba, partikra járunk, és tök jól érezzük magunkat. Ennek az a jelentősége, hogy a rezgésünk fölmegy. Nagyon sok napsütés ér minket, és a bőrön keresztül az ergoszterin besugárzásokkal megkapjuk a nagyon komoly és természetes mennyiségű D-vitamint. Tehát elindul tehát a magas rezgés, jó hangulat, kapunk egy csomó napsütést, és elkezdjük enni a szezonális zöldségeket és gyümölcsöket. Szenzációsan emelkedik az immunrendszerünk. Jön az őszi szezon, akkor még mindig ugye tépegetünk, tehát a szezonális gyümölcsökből, fogyasztjuk őket, de már akkor a napsütötte órák száma jelentősen csökken, ezáltal a D-vitamin is csökken a szervezetünkben. De még megfelelő mennyiségben van jelen, tehát még azért vannak elég komoly raktáraink, és még nem indult el az immunrendszerünk gyengülése nagy mértékben. Ezt direkt mondtam, hogy nem indult el az influenza szezon, mert nem erről van szó, hanem az immunrendszer egy gyengülése nem indult el. A kettő ugyanaz, csak én így fogalmazok. Tehát majd egy olyan november környékén már ugyancsak kiürültek a készletek, már nincs olyan sok vitamin sem, és már a hangulat se olyan, már nincs olyan sok napsütés, de még mindig életbe tart minket, mivel keresztény ország vagyunk, elvileg remélem, hogy ott is maradunk. Jönnek az ünnepek, jönnek az áldásos decemberi ünnepek, ahol is elönt minket a boldogság, a szeretet. Izgalmas az egész, nem olyan, hogy most mit vegyek, milyen ajándékot vegyek a barátomnak, a barátnőmnek, családtagjaimnak, és lehet, hogy én is kapok valamit. Ilyesmi dolgok, ugye? Azért ezek felemelik a rezgésedet, jó kedved lesz, és olyan, tehát végülis a szeretet ünnepét éljük át. Még ez az időszak még elegendő ahhoz, hogy még ne pukkanjál le. Aztán hirtelen vége az ünnepi időszaknak, és az ünnepi időszak után következnek a nagyon szürke, sőt, egyenesen sötét januári napok, és ezekben a napokban már jön az újratervezés, és közben kiürült az összes vitamin, ásványi anyag, D-vitamin háztartásod, már a hangulatod se olyan, és ilyenkor esik le az immunrendszer. Azaz, az eddigi köznyelvben jön az influenza szezon. Na, ilyenkor tarol. De, még egyszer mondom, tisztázzuk,
nem jött vissza a vírus Afrikából, vagy Kenyá, nem tudom honnan, nem. Ez csak egyszerűen legyengült az immunrendszered, jó? Tehát ezt kellene egy kicsit tisztázni. Viszont van itt egy új jelenség, ahol kettős hatás fog most érvényesülni. Viszont sokkal hátrányosabb helyzetben. Ugyanis ami eddig volt számunkra a megszokott influenza járvány, influenza vírus, most erre jött ez a másik bohótság, amit úgy hívunk, hogy Covid vírus. Ez a koronavírus, Covid a járvány. Ezek a koronavírusok nagyon-nagyon érdekes sztori, mert ezek nem egy új keletű vírusok. Úgyhogy rögtön szeretném mondani az első jó hírt, viszont előtte, mielőtt nagyon belemegyek ebbe, nagyon szeretném mindenkit megkérni, hogy kezeljük helyén ezt az új helyzetet, és gondolkodjunk józanul. Pánikra az égvilágon semmi ok. Pánikra akkor van ok, amikor ilyen csatornákat nézel, ahol mondjuk 2013-as Lampedusai hajókatasztrófának a képeit mutogatják, ahol egy hangárba be volt téve körülbelül 100 darab koporsó. Igen, ezt a képet elővették 2020-ban, és a bergámói eset következtében ezeket a képeket mutogatták nekünk, hogy íme a Covid-nak az áldozatai. Hát ilyen hazug dolgokkal keltettek pánikot az emberekben, illetve a másik nagyon komoly probléma, hogy nem engedték meg a boncolást. Kérdezem én, milyen az a járvány, milyen az a betegség, ahol nem engedik meg a betegnek a felboncolását? Könyörgöm, hogyha van egy világméretű járványra való gyanú, azonnal az első dolog a boncolás, és boncolásnál feltárni, hogy mi is ez konkrétan pontosan, analizáljuk, izoláljuk azt a bizonyos baktériumot vagy vírust, kielemzés után tudunk adni rá valamilyen megoldást, ha látjuk a problémát. Tehát nem látjuk a problémát. Ezt a vírust még senki nem izolálta normálisan, megbízhatóan. Beszélnek róla, kínaiak vagy valaki berabott egy képet, így néz ki koronavírus tüskékkel, kész, és ezt meg kellett kajálni. Senki nem izolálta normálisan, ez az igazság. És nem is hagyták a boncolását, úgyhogy ezzel gyakorlatilag nevetségesítették magukat. És nagyon átlátszó. Tehát boncolást nem engednek. Vajon miért? Nem volt izolálás. Nagyon érdekes. Olyan teszteket használnak, ezt az úgynevezett PCR teszteket angolul, PCR, amit maga feltalálója, Kary Mullis kijelentett 2019 tavaszán, ha jól tudom, akkor készült ez a videója, mert kijelentett országvilág előtt, hogy az ő általa feltalált és Nobel-díjat kapott PCR-teszt nem alkalmas vírusok kimutatására. Tehát ezzel feltétlen nem lehet járványt kimutatni, és nem lehet járványt erre alapozni sem. Na most ezt a hibát is elkövették, ami természetesen valakinek kell vállalni a felelősséget. Ez a per már egyébként úton van. Egy világméretű perről van szó, tehát Németország-Amerika tengelyen indult ez a pereskedés, úgyhogy hamarosan végére fogunk járni ennek, hogy miért is alkalmazták ezeket a teljességgel alkalmatlan, erre alkalmatlan teszteket, és gyakorlatilag erre alapozták az egész világméretű járványt. Ez volt a legnagyobb hiba. Továbbá kinevettették magukat a maszk használattal. Tudom, hogy vannak maszkpártiak, de hadd mondjam el nagyon gyorsan, hogy a maszkoknak a hátrányát körülbelül 500 orvos bizonyította már, de valami oknál fogva a politikusok és a gyógyszeripart kiszolgáló orvosok ezt az információt, ezt mind söprik a szőnyeg alá, és konteúzásnak tekintik, és a fals információknak állítják be. Holott már bizonyított, ezerszer bizonyított, még maga a gyártó is ráírta a dobozára, a maszkoknak a dobozára, hogy nem alkalmas vírusok elleni védelemre. Okay? Továbbá videófelvételek készültek, hőtérképek készültek, hogy maszkon keresztül tüsszent, és kijönnek a szemcsék. Nem olyan mértékben, világos, de kijönnek a szemcsék, de gyakorlatilag sokkal több kárt okoz, mint hasznot. Most, hogyha valami
valami problémára adunk egy megoldást, és az a megoldás sokkal károsabb, mint ami előny származik a használatából, akkor azt világos, tehát logikus, hogy nem fogom használni. Nem erőltetik folyamatosan. Én nagyon gyorsan szeretném elmondani a saját véleményemet, ami nagyon egyszerű. Az emberi szervezet nem arra lett kitalálva, nem arra lett tervezve, hogy befogjuk a szánkat, és a saját légvételünket visszaszívjuk. Szeretnék elmondani ezzel kapcsolatosan egy feltárást, amit valahol mindenki tud. Most egy kicsit összefoglalom, jó? Mi az, hogy kiválasztás szervrendszere? És itt a maszkokról, jó? Kiválasztás szervrendszere. Például a bélrendszerben történik egyfajta kiválasztás. Hadd ne elemezzem, hogy milyen fajta kiválasztás történik a belen keresztül. Ebben a folyamatban a szervezetből eltávozik a salaganyag, amire már nincs szükség a szervezetünknek. Rendben van, tudjuk, miről beszélünk. A másik kiválasztás, amikor a vesén keresztül vizelet formájában távozik a nem odavaló és melléktermék, kiválasztott melléktermék a szervezetből. Ez is egy kiválasztási folyamat. Mind a kettőben már nem használatos, nem a szervezetbe való méreganyagokat, melléktermékeket választja ki a szervezet. Jó? Eddig 2. 3. Bőrön keresztül is történik egyfajta kiválasztás. Az izzadságunkkal különböző méreganyagok távoznak, lásd ugye szaunázás, lásd hónaj, stb. Van még egy kiválasztás tehát a szervezetünkben. Igaz, hogy ezt úgy hívják, hogy a légzés szervrendszere. Igen, a tüdőről beszélek, de ha jól belegondolsz, akkor itt is egy kiválasztás történik. Miért is? Mert levegőt szívunk be, lemegy az alveoluszokig, ugye a tüdő legkisebb részecskéig, és ott egy gázcsere történik, ott leválasztódik az oxigén, felhasználja a szervezet, és a kék érrendszeren keresztül jön vissza az elhasznált gáz, amit úgy hívjuk, hogy széndioxid. Azt pedig kilélegzük. Tehát jön be a levegő, és megy ki a széndioxid. Mi ez, ha nem kiválasztás? Viszont nem csak széndioxid távozik a szervezetből, hanem ezzel együtt, ugye, tehát a belélegzett mikroszemcsékből, keresztül baktériumok, vírusok, sok minden egyéb ilyen dolgok, amik ugye, tehát ilyen pici kis részecskékkel együtt megy be a tüdőbe, a kilégzéssel együtt ők is távoznak. Távoznának, ha hagynánk. De nem hagyjuk, mert a maszkkal gyakorlatilag a kiválasztási szervrendszerünk egyikét gátoljuk. Tehát a széndioxidot is gátoljuk, azokat az anyagokat, amik nem odavalók, azt is gátoljuk. Ez körülbelül olyan, mintha a kipufogót bedugnám félig, vagy mondjuk a slagnak a végét is elfognám úgy körülbelül, tehát legalább félig. Egyik sem kellemes érzés. Hát itt nem kellemességről van szó, itt elég komoly problémákat okozhat, amit majd fogunk látni később sajnos, hogy milyen sok káros hatása lesz a maszk használatnak. Szóval, tehát a lényeg ebbe a sztoriba, hogy az immunrendszerünk határozza meg az influenza szezonnak tehát a meglétét, az erősségét, és a kettős hatás pedig az, hogy most jön majd az a szezon, illetve az az időszak, amikor egyébként is lemegy az immunrendszerünk. Ami nem volna probléma, csak most erre jött rá ugye egy újfajta marhaság, amit úgy hívnak, hogy Covid, és egy rendkívül hátrányos helyzetbe indulunk ebben a versenyben, és miért? Mert a politikusok világviszonylatban hoztak olyan ellenkező intézkedéseket, helytelen törvényeket hoztak, szabályrendszert hoztak, ami gyakorlatilag teljesen ellenkezőjét váltotta ki, és lecsökkent az immunrendszerünk. Miért is? Nézd meg! Maszkhasználatból stresszünk volt, visszalélegeztük, megemelkedett a széndioxid, és lecsökkent az immunrendszerünk valamilyen szinten. Nem kaptunk elengedő napfényt, mert nem lehetett kimenni, nem volt elegendő rezgésünk, nem volt elég pozitivitás, hiszen nem társasági életet szinte megszüntették, elzártak minket a külvilágtól, most már ugye gyakorlatilag már kijárási tilalom is van, köszönjük szépen. Szóval ezekkel az intézkedésekkel gyakorlatilag megölik az ember lelkét. Tehát rendkívül hátrányos helyzetben, tehát sokkal gyengébb immunrendszerrel szaladunk neki ennek a következő influenza szezonnak.
No de, mint ahogy mondtam, kezeljük helyén ezt a dolgot. Én most szerettem volna és szeretném feltárni ezt a problémát, hogy értsük meg, ne engedjük el a fülünk mellett, és ne vegyük komolytalanul. Komolyan kell venni ezt a helyzetet, de nem azért, mert maga a vírus annyira komoly, hanem az eddig alkalmazott intézkedések sokkal hátrányosabb helyzetbe hoztak minket. Azok az orvosok és kutatók, akik látják ezt a videót, akik az emberiséget szolgálják még mai napig, nem pedig a gyógyszeripart vagy a politikusokat, azok nagyon fogják kedvelni ezt a videót, és azok az emberek is, akik valahol ide hallgatnak a szívükre, mert tudják, hogy valami nincs rendben. Ez nem természetes és nem normális dolog, hogy korlátoznak minket. Most 2020-ban, miért, mire föl? 2017-ben, januárban meghalt 5000 ember, ezt elmondtam már egy másik műsoromban. Egy hónap alatt 5000 ember halt meg 2017-ben, és nem volt lezárva az ország. Most miért van lezárva az ország, mikor összesen nem volt meg 5000 ember? Nem értem. Tehát nonsense. So, de tehát az, hogy kijárási tilalmat vezetnek be, hát ez nem egy ebola. Hát miről beszélünk? Szúszál, Robi, tudod. Szóval ezek miatt a dolgok miatt nyilván egy sokkal hátrányosabb helyzetben leszünk, de van megoldás, nem kell pánikolni, nem aggódunk. Először is. A káros szokásokat, hogyha van káros szokásod, az most nagyon-nagyon aktuális, hogy azokat felejtsd el, tedd le, engedd el. És nagyon fókuszálj a szervezetedre. Nem a külső megoldások, tehát nem a külső kezelésekkel kell ezt a helyzetet megoldani, hanem a megoldás itt van belül. Hello! A világ legfejlettebb, legtökéletesebb immunrendszere, védekező rendszere van itt, benned. Bennem is, benned is, és benned is, mindenkiben. Hát akkor használd! Tehát nagyon egyszerű a sztori, és másik megnyugtató dolog. Körülbelül legalább 30 levelet kaptam, aki arról számolt be, hogy te figyelj, Robi, én már ezekkel a tünetekkel voltam beteg 2017-ben, 2018-ban, 2019-ben, stb. Hát, tudod mit? Meg tudom erősíteni, ugyanis én 2018-ban voltam covidos. 18-ban olyan beteg voltam, hogy a világomat nem tudtam. Tehát komolyan, tehát tényleg. Nagyon lement az immunrendszerem, elengedtem magam, lehajtottam magam, nem ettem jól, túl voltam hajszolva. Világos, hogy a szervezetem pont bekapott egy ilyen újfajta dolgot, és ugye nem volt meg az antitestem, nem volt meg a kód, püff, láz, köhögés, láncköhögés. Tehát olyan láncköhögés, hogy 5 percen keresztül köhögtem, szinte abba sajtam. De nem pánikoltam, azt mondtam, hogy tudod mit, akkor harcoljunk. És elkezdtem a saját magam kúráját. D-flóra, C-vitamin, majd erről beszélek később. Nyilván rendbe jöttem, másfél hét alatt semmi bajom nem volt. Ezután ugye az történt, hogy bementem Brooklynba, igen, tehát nagyon sokan kérdeztétek, hogy figyelj Robi, te hol élsz? New Jersey-ben élek, igen, magyar állampolgár vagyok, de itt élek az USA-ban, New Jersey-ben. Bementem New Yorkba, Brooklynba, méghozzá 2020 februárjában. Tehát így pont így, boom, bele a sűrűjébe. Hát körülbelül találkoztam 5000 emberrel. Buszon, vonaton, metrón, fogó, köhögés, tüsszentés, beszélgetés, ilyen közel emberekhez, tudod. És hazajöttem, semmi bajom nem volt. Miért? Mert már volt antitestem, kialakult a megfelelő védettségem, és simán túléltem köhögés nélkül. Pedig tudja, hogy akkor elkaptam még egyszer. Szóval a lényeg a sztorinak, srácok, hogy ez a vírus már régen itt van, tehát ez a legjobb hír, régen itt van, már te is elkaptad lehet, csak akkor azt hitted, hogy influenzás voltál, közben meg nem. Valószínű, hogy már a lakosságnak egy jelentős része átment mára, tehát a Covid-on, csak ugye influenzának véltük. Tehát megállapítható, hogy már kialakult egyfajta védettség, sőt, tovább megyek, valószínű, hogy egyfajta nyájimmunitás is kialakult tehát az évek alatt. Mivel, de még egyszer mondom, többször kaptam visszaigazolást, hogy ilyen tünetekkel már régebben voltam beteg. És ennek igazolásaképpen kérem, hogy itt lentre
tehát megjegyzések rovatba, legyen szíves mindenki, aki már úgy érzi, hogy már átesett ezen a Covid-on tavaly vagy tavaly előtt, írjátok már le, légy szíves a saját jelenségeteket, jó? Hogy lássa mindenki, hogy igen, ez tényleg nem innen szívtam az információt, de még egyszer mondom, hogy Magyarországról kaptam legalább 30 ilyen levelet, és itt Amerikában is jelezték nekem nagyon sokszor, hogy ugyan már, én már tavaly voltam covidos, meg tavaly előtt voltam covidos. És abban kezdtem utána írni én is, hogy akkor hogy is van ez. 2015-től van jelen ez a betegség. Erre varják gombot. 2015-ig mennek vissza a szálak. A spanyolországi vízmintáktól kezdve, itt Amerikában, Wisconsintól kezdve, nagyon sok helyen jöttek az információk. Szóval csak az a nem mindegy, hogy mondjuk egy ilyen koronavírus, ami már a 60-as évektől volt egyébként, tehát ez annyira nem új sztori, de ennek ez a formája már 2015-től van jelen, viszont a naturális mutációja ugye az tehát időszakonként jön és változik. Viszont ez a mostani móka, ez valószínű, hogy egy újfajta mutáció, amit már viszont emberi kéz alkotott. Tehát nem naturálisan mutálódott, hanem mutálták mesterségesen. De akkor is már az alap koronavírussal megfertőztél, tehát még a mutálódott verzióját, hogyha megkapod, akkor is sokkal gyorsabban át fog rajtad menni, és túl fogod élni. Itt a lényeg, emberek, túl fogod élni. Értsd meg, valószínű, hogy nem ebbe fogsz meghalni. Emberek nagyon sokan halnak meg a rendes influenzában, de miért hal meg? Azért, mert van mellette másik 3 betegsége, mert elhanyagolta magát, mert nem figyelt oda az életére. Tessék! Szoktam mondani, hogy az élet addig pofoz, míg meg nem tanulod. Ha valaki elhanyagolja magát, kérem szépen, ne csodálkozzon rajta, hogy beteg lesz. Az egészséghez mindenkinek joga van, mint ahogy Lenkei Gábor is mondta, viszont én azt mondom, hogy nem mindenki érdemli meg. Kemény szavak, lehet. De aki tesz ellene, hogy ne legyen egészséges, iszik, cigazik, drogozik, rosszul eszik, nem alszik, stresszeli magát, mind az egészséggel ellentétes dolgokat csinál, akkor hogyan várja, hogy egészséges legyen? Csak kérdezem. És akkor még kell csodálkodni, hogy jön egy influenza, és akkor elvisz. Igen. Mi? Hát mert nem tudsz gondolkodni ember. Fontos az egészsége? Na most rájöttél, mennyire fontos. Szóval vegyük komolyan ezt a sztorit, jó? Tehát kérem szépen, hogy ezt az új jelenséget, hogy lemegy az immunrendszered, jön az influenza szezon, amire most jött a Covid is, ezt kezeljük helyén, és azt is kezeljük helyén, és nem összekeverendő. Tehát a tünetek nem összekeverendők. Remélem, hogy nem fogod összekeverni, aki látod ezt a filmet, viszont attól félek, hogy ettől függetlenül a politikusok még össze fogják kevertetni velünk, mert az az érdekük. Az hosszú, most nem megyek oda, hogy miért az az érdekük, ezt majd más elmagyarázza, meg elmagyaráztam el előtt. Most az a lényeg, hogy józanul gondolkodj nyugodtan, mert van egy jelenség, lesz ilyen jelenség, készülj föl rá, megfelelőképpen, és mindjárt jönnek a megoldások, készülj fel rá, és nem lesz probléma, jó? Annál is inkább, mert még egyszer mondom, már ez köztünk van, ez a vírus, nem új dolog, tehát egy nyájimmunitásnak egy része, egy bizonyos szakasza már kialakult. Jó, és igen, sajnos nekünk kell korrigálni azokat az intézkedéseket, amiteket a politikusok és a szabályhozók helytelenül hoztak, és hátrányosan érintették az immunrendszerüket az előzőekben elmondottak miatt. Szóval mi is a helyi kezelés? Tehát megérteni, hogy már ilyen vírus volt, tehát már itt nyugi van. A másik, én 8 részbe szedtem össze, ami rendkívül fontos ahhoz, hogy ezt könnyen, lazán, eredményesen túl tud élni, pánik nélkül. Még akkor is, ha dupla hatás érvényesül, és akkor is, hogyha rossz intézkedéseket hoztak, és hátrányos helyzetben indulunk most ennek az új influenza szezonnak. Méghozzá az első, legfontosabb, légy szíves, tanulj. Vedd el a tévékapcsolót, ne dobd ki, mert drága, csak kapcsold át egy végjátékra. A főcsapatú baromságot felejtsd el, onnan eddig mi jött, tudod jól,
Örültél neki? Nem. Na, akkor válts át csatornát, és nézz egy végjátékot. Köszönjük szépen az ijesztgetéseket, most szeretnék tanulni, és felemelni a rezgésemet, és jobban érezni magam. Végjáték. Ha okos tévéd van, kapcsoljál légy szíves YouTube-ra. Okay? Menjél rá Lenkei doktornak a csatornájára. Rengeteg információ van rajta. Okay? Ahol tudsz tanulni. Tehát tudsz jó információkat kapni. Ez az orvos elkötelezte magát az emberiségnek. Ugyanúgy Tamasi doktor. Sorolhatnék, van egy csomó természetes gyógymódokkal foglalkozó kollega, akik ezzel foglalkoznak. Hónapok óta ezt tanuljuk, ezt kutatjuk. Nézzél minket, hogy milyen információkat adunk, de tudod mit? Ne higgyél el mindent. Szedd össze a szálakat. Nézd meg tőle az anyagot, meg Bagditól, meg mindenkitől, szedd össze a szálakat, és amikor érzed belül, hogy ez igaz lehet, na azon az úton menjél tovább. Jó? Feltétel nélkül senkinek ne higgyel. Oké? Szóval tanulj, és vedd az információkat a megfelelő forrásokból, ez a legfontosabb. Ha megtanulod az immunrendszeredet, hogy hogyan fog működni, akkor át fogsz csodálkozni, mint amikor Noé meglát a harmadik tevét a hajóján. Úristen! Ilyen van! Így működik az immunrendszerem, ennyire csodálatos, és ennyire kevés minden kell hozzá csak, és tökéletesen működik. Világ legfejlettebb énekező rendszere, ami az enyém. Óriási! Gyerekek, hát mi ebben a nehéz? Komolyan mondom, nem érte, nem kell figyelni a hülye médiára. Logikusan, tisztán, józanésszel kell gondolkodni, és használd már a legnagyobb fegyveredet, ami itt van benned, ember. Jó? Szóval, tanulj, legeslegfontosabb, most van itt az ideje. A másik, ha egy picit érzed, hogy beteg vagy, de időszakonként is böjtöljél. Jó? A szervezetet nem kell terhelni azzal pluszba, extrába, hogy még mozgol, még dolgozol, hanem érzed, hogy most kicsit olyan, hőemelkedésem van, nem érzem jól magam, hopp, álljál meg, menjél haza, pihenjél, és böjtöljél. Tehát böjt, a szervezetednek az energiarendszerét ne az emésztésre kelljen, hogy használja, hanem pont az immunrendszerre. Tehát segíts a szervezetednek. Nagyon sokat segítesz egy böjttel, és nagyon sokat segítesz az alvással és a pihenéssel. Megfelelő pihenéssel. Ez két nagyon fontos dolog. A harmadik fegyver kezedbe. A B-flóra. Nagyon figyelj a B-flórádra, a B-flórád állapota nincs rendben, akkor az immunrendszered fél lábon fog állni. Immunrendszerünknek működésének a legnagyobb százaléka ott dől el, mert az eredményessége, úgyhogy nagyon-nagyon fontos a B-flóra, ez a 3. Negyedik, láz. Figyelj oda, légy szíves, hogyha lázas vagy, ne csökkentsd a lázat, tehát nagyon sok embernek az van a fejébe, lecsökkentem a lázat és nem vagyok beteg. A büdös francokat, a vírus akkor is benned fog maradni, tehát a lázadat lecsökkentetted. Na most figyelj, gondolkodjál, mit mondtak nekünk márciusban, áprilisban, tehát májusban is talán még erről volt szó. Hogy nyugi emberek, majd jön a meleg, jön a magasabb hőmérséklet, és a magasabb hőmérséklet gyakorlatilag megöli a vírust, ami nem is élő, de mindegy, használják ezt a szót, megöli a vírust, működésképtelenné teszi, én inkább ezt mondanám, és sokat fog nekünk segíteni a nap. Miért? Mert igen, a magasabb hőmérséklet gátolja a vírusoknak a működését. A magasabb hőmérséklet az segíti az immunrendszeredet, támogatja. Szóval ne csökkentsd le értelmetlen módon, ez nem azt jelenti, hogy 39-2-3 fölött már nem kell hozzányúlni egy hidegvizes lábfürdőhöz, vagy mondjuk egy lázcsillapítóhoz. Ne engedd a lázadat 40 fok fölé. Semmiféleképpen. Tartsd olyan 39-2 még oké, vagy utána kezd el szépen a lábfürdőt. Családtagoknak mondom, akik ott lesznek a betegek mellett, hogy akkor már kell használni karpántot, hidegvizes lábfürdőt, és igen, tehát lehúzni 39 alá, és akkor jól vagy. Tehát segíts ebben is a szervezetednek. Nézzük a 6-at, C-vitamin. Ne kezdjük el a C-vitamin sztorit, hogy veseköved lesz meg, stb. Hagyjuk ezt. Tessék szíves lenni C-vitaminból naponta 3-5 ezer mg-ot bevenni. Most jön az influenza szezon, illetve most csökken le az immunrendszered,
toljad vissza fölfelé 3-5 ezer mg C-vitaminnal. Még egyszer mondom, ember, szupportol, támogatja az immunrendszeredet, csak ennyi dolgod van. Ezekkel tudod, tehát magas C-vitamin, ha lehet a C-vitaminnak van trükkje, ha lehet többféle C-vitamint egyél mondjuk te liposzómásot, egyél rendes aszkorbinsavat, és mindenféleképpen a C-vitaminhoz tegyél, légy szíves, valamilyen olyan anyagot, ami természetes. Tehát valami bioflavonoiddal együtt vidd be. Tehát, hogyha mondjuk eszel nagyon magas C-vitamin, dobjál mellé egy narancsot vagy egy banánt, ami tartalmaz valamilyen szintű, tehát bioflavonoidot, ezek segítik a felszívódását, beépülését a C-vitaminnak. Jó. 7. D-vitamin. A D-vitamin az egyik kulcs, rendkívül meghatározó az immunrendszer szempontjából. Mivel nyáron nincs már megfelelő mennyiségben, ezért mindenféleképpen be kell vinni. Az előírt adag D-vitaminba, az én olvasatomban, és azoknál az orvosoknál, akik tényleg tehát az emberiséget szolgálják, nem a gyógyszeripart és nem a politikusokat, még egyszer mondom, mi azt mondjuk, hogy a D-vitaminnak a téli adagolása 10-15 ezer nemzetközi egység. Ha beteg vagy, 20 ezer nemzetközi egység. Garantálom, nem leszel beteg. Én 15-20 ezer teszek körülbelül 2 éve, semmi probléma a Covid-om óta. Már akkor is ettem, de nem túl sokat. Adóta felemeltem az adagot, és semmi problémám az égvilágon. Nincs hormonzavarom, nem vagyok beteg, semmi hátrányos, semmi mellékhatása nincs. Szóval viszonylag magas C, D-vitamin, böjt, alvás, B-flóra, lázat hagyjad kordába tartva, és 8. Szeressük egymást, gyerekek. Emeljük fel a rezgésünket. Vigyük le a stresszt, amennyire lehet. Ne keressük a konfliktust, és ne bántsuk a másikat, bántanak minket épp eléggé. Most össze kell fogni, hidd el, tényleg össze kell fogni. Minimum úgy kell összefogni, hogy nem bántod a másikat, aki nem akar maszkot hordani. Akkor ne hordjad. Te hordjad, mert abba hiszel, oké, akkor már te védett vagy, igaz? Pipa, check, hagyd a másikat békén. Oké? Nem kell bántani egymást. Próbáljunk meg újra megtanulni szeretni. Ha nem tudod megölelni a másikat, mert nem engedje a törvény, vagy félsz, menjék az erdőbe, légy szíves, ölelj meg egy fát, vagy a kutyusodat. De tanuljunk meg újra szeretni, mert úgy látom, hogy lassan már újra kell tanulni. Vigyük fel a rezgésünket, és legyünk pozitívak. Köszönöm a figyelmet. Ciao.